Üdvözlök mindenkit! A mostani videó témája: miért gondolja a narcisztikus magáról azt, hogy ő biztosan nem narcisztikus. Narcisztikus személyiségzavar az egy olyan pszichés állapot, amelyet főként az önmagukról alkotott, idealizált énkép, a grandiózus viselkedés, empátia hiánya, kontrolligény, állandó figyelemigény és a folyamatos csodálat iránti igény jellemez főként. Azonban azok, akik narcisztikus személyiségzavarban szenvednek, hát gyakran nem ismerik fel, vagy ha szembesítve vannak, akkor egyszerűen nem hajlandóak ezt elfogadni, hogy ők narcisztikusak. Ennek az elutasításnak számos oka van, amelyek mélyen gyökereznek a narcisztikus személyiség struktúrájában és a védekező mechanizmusaikban. Első főpont, amit felírtam, idealizált énkép és a narcizmusnak a tagadása. Tehát idealizált énkép. A narcisztikusok egy idealizált énképet tartanak fenn önmagukról. Ez az idealizált énkép, ez mint tudjuk tökéletes, istenszerű, hibátlan. Tehát már azt lehet mondani, hogy nem emberi, tehát olyan istenszerű. Ez pedig alapvetően különbözik a valós énjüktől, ami a belső traumatizált gyermek. Mivel a narcisztikus az nem képes elviselni, hogy neki hibái vannak, neki gyengeségei vannak, tehát képtelen ezzel szembenézni, szükségük van arra, hogy egy idealizált képet alkossanak és tartsanak fenn saját magukról. Ez az idealizált énkép azonban nem egyeztethető össze a narcisztikus jelző, mondjuk úgy negatív társadalmi megítélésével. Tehát egy narcisztikus számára a narcisztikus jelző az egyenlő a hibával, mivel ennek nem jó a társadalmi megítélése, ez pedig ellentmond az ő tökéletes, idealizált énképének. Azt mondja a narcisztikus, hogy az én képem az tökéletes, mindenben tökéletes vagyok, tökéletesen látom a világot, tökéletesen gondolkodom mindenről. A narcisztikus jelző az viszont nem pozitív, hanem negatív. És azt mondja a narcisztikus, hogy én nem vagyok negatív, nem lehetek negatív. És akkor el is jutottunk a társadalmi megítéléshez, a narcisztikus személyiségzavarról szóló közvélekedés, az általában eléggé negatív, és akkor elég finoman fogalmaztam, tehát a narcisztikusok azok tudatában vannak ennek a negatív megítélésnek, azon nincsenek tudatában, hogy ők narcisztikusak, és mivel az ő énképük, hát szerint ők mindig helyesen cselekszenek, mindig helyesen gondolkodnak, nem tudják elfogadni, hogy valami olyasmihez kössék őket az emberek, ami társadalmilag nem elfogadott. Tehát van bennük egy ilyen, keletkezik ugye a diszonancia, a valóság és az idealizált énképük között. Ez ahhoz vezet, hogy tagadják, vagy egyszerűen nem ismerik be a narcisztikus mi voltukat, de leginkább a masszív tagadás az, ami jellemző rájuk. Önvédelem és védekező mechanizmusok. Narcisztikusok használnak, mint tudjuk, különféle védekező mechanizmusokat, mint például a projekciót, hogy elkerüljék a saját hibáikkal, hiányosságaikkal, gyengeségeikkel való szembenézést. A projekció során ezeket a saját negatív tulajdonságokat egyszerűen másokra kivetítik, így ha valaki narcisztikusnak nevezi őket, hát akkor ők inkább azt gondolják, hogy hát a másik személy az, aki valójában narcisztikus. Ezt lehet náluk a leggyakrabban megfigyelni, egy ilyen rögtönzött válaszreakciót. Ezen kívül gyakran alkalmaznak még idealizációt és devalválást, tehát leértékelést, tehát kezdetben a narcisztikusok túlzottan felmagasztalják az embereket, majd amikor csalódnak, akkor nagyon gyorsan leértékelik őket. Másik gyakori mechanizmus náluk a tagadás, ahol egyszerűen elutasítják a valóságnak az elfogadását, és ott van még náluk az elfojtás is, ez is nagyon gyakori, amely során elnyomják a kellemetlen érzéseket, emlékeket, ezzel is, hogy megvédjék a saját törékeny önértékelésüket. Ha már törékenység, akkor beszéljünk a narcisztikusok törékenységéről. A narcisztikusoknak a belső sebezhetősége az gyakran rejtve marad a felszínes, grandiózus viselkedés mögött. Mivel mindegyik narcisztikus mélyen belül rendkívül érzékeny a kritikára, és nagyon nehezen viselik el a kudarcot, vagy bármilyen negatív visszajelzéseket, kritikát, az, hogy narcisztikusnak nevezzék őket, hát ez mélyen megsérti és fenyegeti a sérülékeny belső énjüket.
A hamis én az egy védelmező, a traumatizált belső gyermeki ént védi, így masszívan megtagadja a narcisztikus jelzőnek akár csak a befogadásának a lehetőségét is. További lehetséges okok a tagadásra: tudatlanság. Egyes narcisztikusok egyszerűen nincsenek tisztában azzal, hogy narcisztikus személyiségzavaruk van, tehát az önreflexió hiánya miatt nem látják, vagy egyszerűen nem értik a saját viselkedésüknek a problémás aspektusait és annak hatásait másokra. Következő, legalizálják a viselkedésüket, nagyon is hajlamosak racionális igazolásokat találni a viselkedésükre, például úgy gondolják, hogy ők csak azért keresnek elismerést, csodálatot, mert valóban ők nagyon kivételes, különleges emberek, így ezt alapvetően jár nekik, megérdemlik, így ez az önközpontú viselkedésüket, ezt nem látják problémásnak, hanem jogosnak és természetesnek veszik, tehát azt hiszik, hogy a különleges képességeik és eredményeik azok megkülönböztetik őket másoktól, és ezért joguk van a kiváltságos bánásmódra. Gyakran hangsúlyozzák saját fontosságukat, jelentőségüket, és azt, hogy az ő jelenlétük, az ő döntéseik, tetteik nélkül mások egyszerűen nem lennének sikeresek, tehát mindenhez ők kellenek. Gyakorta hangoztatja egy narcisztikus a partnerének azt például, hogy nélkülem te egy senki lennél, tehát miattam vagy te is valaki. Emellett azzal is igazolják a viselkedésüket, hogy másokat hibáztatnak a konfliktusokért, bármilyen problémáért, például ha valamilyen kritika éri őket, azt mondják, hogy hát a másik fél az csak egyszerűen irigy, vagy féltékeny rájuk, így nem kell szembenézniük a kritikával, vagy önmaguk hibáival, hiányosságaival. Következő az önigazolás. Az önigazolás folyamata során narcisztikusok folyamatosan megerősítik a saját hiedelmeiket, a viselkedésüket, hogy fenntartsák az idealizált énképüket. Az önigazolás náluk az egy olyan kognitív mechanizmus, amely segít elkerülni a kognitív diszonanciát, vagyis az ellentmondást a saját énképük és a valóság között, ugyanis itt egy hatalmas szakadék van. A saját énkép ugye az tökéletes, de a valóságban hát sok mindenben egyáltalán nem tökéletes. Narcisztikusoknak rengeteg hiányosságaik vannak. Ez a mechanizmus, tehát az önigazolás, ez kritikus a narcisztikusok számára, mivel ez lehetővé teszi számukra, hogy elkerüljék a belső konfliktusokat és az önkritikát, amely veszélyeztethetné a sérülékeny önértékelésüket. Az önigazolás másik formája náluk a múltbeli sikereik, eredményeiknek a túlzott hangsúlyozása, még ha ezek az eredmények nem is olyan jelentősek, a narcisztikus az úgy értékeli ezeket az eredményeket, mintha ezek nagyon rendkívüli teljesítmények lettek volna, amit ő valaha is elért vagy csinált, az csak is olyan, hogy ezt senki más nem lett volna képes megcsinálni, de még hasonlóra sem. Itt is megfigyelhető, hogy ezzel is azt a narratívát támogatják, hogy ők nagyon különlegesek, és megérdemlik a figyelmet, az elismerést, gyakran idealizálnak egy-egy eseményt, vagy egy eredményt, és ezt ismételgetik másoknak folytonosan, és önmaguknak is, hogy igazolják önmaguk nagyszerűségét. Az önigazolásnak a folyamata során megfigyelhető, tehát náluk, hogy az empátia hiányának az igazolása is, tehát a narcisztikusok azok úgy vélik, hogy az érzelmek és az empátia kimutatása mások felé az gyengeség, tehát azt hangoztatják, hogy csak a gyengék mutatnak félelmet, csak a gyengék mutatnak érzéseket, tehát ezzel a gondolkodással tulajdonképpen minimalizálják, vagy éppen tagadják az empátia hiányának a negatív következményeit, és a saját hideg, távolságtartó viselkedésüket pedig erősségként értékelik, hiszen csak így lehet a mai világban boldogulni, mondja azt a narcisztikus, hát, hogy a gyengéket azokat eltapossák, minél kíméletlenebbnek kell lenni, tehát ezek a jó és előnyös dolgok. Végül még az önigazolás egy másik eszköze lehet náluk a jövőbeli célok és terveknek az idealizálása, tehát a narcisztikus az, mint tudjuk, gyakran nagyon nagy tervekkel, ambíciókkal rendelkezik, amelyeket irreális módon tudnak idealizálni. Ezek a tervek és célok, ezek további megerősítést adnak nekik abban, hogy ők nagyon különlegesek, nagyon rendkívüliek, még akkor is, ha ezek a célok, ezek többnyire eléggé irreálisak, vagy éppen megvalósíthatatlanok. Az ilyen típusú önigazolás náluk segít fenntartani az idealizált énképet, és elkerülni a
valóságnak a frusztráló korlátait. Narcisztikusoknak a valóság tesztelése az téves, a valóság számukra az rendkívül fájdalmas önmagukról, így a hamis én ezt teljesen torzítja. Akkor még ide felírtam egyet, ez pedig a pozitív újraértelmezés. Hát egyes narcisztikusok, azok képesek elfogadni a narcizmusukat, de ezt csak akkor tudják elfogadni, ha ezt valamiféle pozitív kontextusba helyezik. Például egy vezetői pozícióban lévő grandiózus narcisztikus az úgy értelmezheti a saját grandiózus narcisztikus viselkedését, mint ami szükséges a sikerhez és a hatékony vezetéshez, és itt részben igaza is van. Tehát így módon a saját narcizmusát azt inkább egy kivételes, különleges tulajdonságként látja, amely megkülönbözteti őt másoktól, és nem mint egy negatív jellemvonást látja ezt az egészet. A pozitív újraértelmezés tehát gyakran arra szolgál, hogy a narcisztikus az megerősítse a saját önértékelését, azt gondolhatják, hogy a vezetői képességeik, a karizmatikus személyiségük és a magabiztosságuk, látszólagos magabiztosságuk, ezek mind-mind olyan tulajdonságok, amely szükségesek ahhoz, hogy másokat irányítsanak és inspiráljanak, ami valóban jövedelmező lehet egy üzleti életben, de mint tudjuk, tehát egybe mossák ezt a magánélettel is, és ott már nem feltétlenül ennyire jövedelmező ez a viselkedés. Tehát ez a fajta gondolkodásmód ez lehetővé teszi számukra, hogy elkerüljék az önkritikát és megőrizzék az idealizált énképüket, és úgy tekintsenek a saját narcizmusukra, mint egy nagyon jó dologra. Az ilyen újraértelmezés náluk, ez pedig gyakran a társadalom által is támogatott narratívákra épül, ugyanis sok kultúrában a magabiztosságot, a vezetői ambíciókat, a sikerorientáltságot, ezt nagyra értékelik. A narcisztikusok pedig ezeket a társadalmi értékeket használják fel arra, hogy a saját narcisztikus vonásaikat azt egy pozitív fényben tüntessék fel. Például, ha valaki kritizálja őket az én központú viselkedésük miatt, ők azt válaszolhatják, hogy hát ez a magabiztosság és a határozottság szükséges ahhoz, hogy sikeresek legyenek. Ez azonban csak rész igazság, mint már elmondtam, tehát a magánéletben ez egészen másképp csapódik le. Egy másik példa a pozitív újraértelmezésre az lehet, amikor a narcisztikusok a saját különleges képességeiket, ezeket hangsúlyozzák, tehát azt állíthatják, hogy azért viselkednek grandiózusan, mert valóban különlegesek és mások fölött állnak, így a narcizmusukat nem hibának, hanem egy kivételes adottságnak tekintik. Ez a fajta gondolkodás, ez segít nekik elkerülni a szégyenérzetet, a bűntudatot, miközben megerősíti a saját nagyszerűségükről alkotott képet. Összességében ez a pozitív újraértelmezés, ez lehetővé teszi egyes narcisztikusok számára, hogy fenntartsák az idealizált énképüket, és elkerüljék a kognitív disszonanciát. Azáltal, hogy a saját narcizmusukat pozitív tulajdonságként értelmezik, megerősítik a saját önértékelésüket, ez a mechanizmus, ez különösen fontos számukra, mivel segít megőrizni a saját magukról alkotott fantasztikus képet, a saját nagyszerűségükről alkotott illúziót, és ezzel is elkerülni a belső konfliktusokat, és természetesen az önvizsgálatot. Összességül a narcisztikus személyiségzavarral küzdő emberek önmagukról alkotott idealizált képe, a társadalmi megítélés, az önvédelmi mechanizmusok és a környezeti támogatás, ezek mind-mind hozzájárulnak ahhoz, hogy miért nem ismerik el saját narcisztikus mi voltukat. Az önigazolás, a racionális igazolások és a pozitív újraértelmezés, ezek további tényezők, amelyek segítenek fenntartani ezt a tagadást náluk és önállítást. Ennyit tudtam mondani, hogy egy narcisztikus miért nem igazán fogadja el azt, hogy ő egy narcisztikus. Ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámra pedig nagyon sok videó van feltöltve, több mint 300. Lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét. Én köszönöm a figyelmet.